Na, megnézzük, hogy megy. Bakon 250 watt, 20 amperórás akkumulátorral. Kibontjuk a csomagot, megnézzük, megvan minden. Megvan minden, és működik. Akkumulátor. Egy darab töltő. És egy darab akkumulátor. Akkumulátorhoz tartozik két kulcs, kettő kulcs, kódos, lehet másoltatni a kód alapján, plusz egy tartó, ami már itt van az alján. Zárható az akkumulátor, USB nyílás van, lehet tölteni telefont, lámpát, stb. Itt a főkapcsolója, és itt a töltő része. Ide kell beugni a töltőt. Egy akkumulátor. Na, megnézzük a másik dobozt. Rengeteg. Egy darab kis doboz, ami valószínűleg a vezérlőt fogja, a kijelzőt fogja tartalmazni. Igen. Kijelzőnek a kis gumi alátétjei. Kijelző. Gyönyörű szép. És a kis vezérlő gombja. Hozzá kis csavarok, minden ami kell. Még egy nagy doboz. Meg még egy. Na, ebben vannak a egy kulcs, ami kell a motor fölfogatásához. Egy lámpa, amit általában ajándékba szoktak adni. Matrica, 250 wattos, hivatalosan. Kötegelők, kulcs, leszedni a hajtókart, csavarok, csavar és egy csatlakozó, amit általában ide szoktak föltenni, igény szerint. Én mindig föl szoktam tenni, mert ez sokkal praktikusabb és sokkal egyszerűbb megoldás. Egyszerűen szét kell húzni. Föl kell forrasztani a két végére, és szét is lehet húzni bármikor. Ezt küldik vele mindig. Csatlakozó. Jó.
Ezek a motor fölfogatásához szükséges alkatrészek. Ez a hajtókat rögzíti, kékcsavar, ezek meg egy nagy anyák, körmös anyák, amit ugye meg kell húzni, és ebben rögzítjük a motort. A két hajtókar, a pedál az értelemszerűen az nem jár hozzá. Ki volna venni. Jó. Egy darab gázkar. Ez újas gázkar. Jár hozzá. Egy darab kábel, ami a vezérlőtől, az akkumulátortól az LCD kijelzőhöz jön. Ez a fő kábel. Ebbe kötjük bele a szenzorokat. Ez a fő kábelje. Ez a sebességérzékelője, kis csavarokkal, mágnessel. Visszatesszük, mert elhagyjuk, akkor probléma van. Jó. Ugye a szenzoros fékkar, amit ezt általában föl szoktunk szerelni, mivel hogy ezt behúzzuk, akkor automatikusan leállítja a motort fékezéskor. Ebből van elvileg kettő, igen, kettő. Egy láncvédő burkolat, műanyag, és egy lánctányér. Ez a 44 fokos lánctányér, ez általában minden fogkiosztáshoz működni szokott. És van egy motor, aminek van súlya, mert 4,1 kg, úgy tudom. Ide van írva az aljára, hogy BBS 02B 48 volt 750 watt. Ide van írva. Jó. És most összedugjuk a rendszert, hogy működik-e, és ha működik, minden oké, akkor visszacsomagoljuk és tovább küldjük. Kábelt kibontjuk. Ezt kihúzzuk, dugóját. Jó. Értelemszerűen a zöldet a zöldhöz dugjuk. Nagyon egyszerű a képlet, de nem lehet eltéveszteni. Van egy jelölés rajta. Összedugjuk. A motorból is kijön egy, ezt levesszük a gumit addig. Jó. Ezt a motorhoz dugjuk. Itt is a jelölést követjük. Úgy. Még a gázkart bekötjük, mert így tudjuk kipróbálni. A gázkart is értelemszerűen a sárgát a sárgához. Ezt se lehet eltéveszteni, mert csak egy helyre lehet kötni. Így. Jó. És most már csak az akkumulátort kell a helyére betenni. Akkumulátort meg ide tesszük így. Ezt le kell venni. Ezt ideiglenesen levesszük, majd utána visszaszikszalagozzuk ezt. Ne legyen belőle gond. Itt vagyunk újra. Kipróbáljuk a gépet, és utána küldjük tovább a vásárlónak. Fölkapcsoljuk az akkumulátort. Kapára most már rendszer mindenhol. Megkapcsoljuk a kijelzőt. Gyönyörű szép kijelzője van ennek a 860C-nek. Ennek állítható témája, meg
meg annyi állítási lehetőség van benne a menüjén keresztül, érdemes kipróbálni, sőt be is kell állítani az órát, kerékméretet, stb. Lehet sok mindent állítani. Na, sebességváltást lehet itt eszközölni, 3-as, 4-es, 5-ös, 6-os, egészen 9-ig. Így, levesszük 1-esbe, kipróbáljuk, hogy működik a motor. Gyönyörű szép új hangja van. Ha föntebb vesszük persze, akkor természetesen magasabb fordulaton dolgozik. Most fölvettük 7-esre. Szabályosan ugrik a gép, ugrik. Jó, működik a rendszer. Visszatesszük. Igaz, hogy automatikusan visszaáll, ha kikapcsoljuk. Be lehet állítani, hogy automatikusan a rendszer kikapcsoljon egy 30 másodpercen belül, vagy egy percen belül kikapcsol a rendszer, letesszük a kerékpárt, kikapcsol a rendszer. A menüjébe 2 gombnyomással lehet belépni. Itt lehet állítani sok mindent. Most nem részletezem, de ez külön videóban. Majd megnézzük. Jó, működik a rendszer, visszacsomagoljuk és küldjük tovább.